Trajan adja, míg a budai katedrális mélyén, ezen a nevezetes órán, 1857. júniusában, Bécs hadura Franz József, meg a páratlan szép kicsiny Elizabeth, már magyar királyi párrá is részen élvezzék e fergeteges kedvezményt. Most vegyenek ezt gyönyörű örökös érték, majd, hogy nem ingyen minden, erre csak erre. Ciao! Ez ritka drága kép, Elizabeth a trónon, és véle kisfia. Ez még oly megnyerő, rám a képen szépen együtt a nagy família. Itt összegyűlnek ők, e kálkadészen lám királyi pár. Itt a szép Elizabeth, térdre hullva látni, hagyja őt egy csillogó pohár. Bőven ömlik itt a téma, ez a ritka nagy varázs. Jó, de herceg, ugye tetszik, holmi mégsem más. Gics! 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 De mégse higgyed úgy, a földi lét valódi íze fontosabb netán. A tény nem érdekel, mert a téha ingyen árad, úgyis lehangol csupán. Elizabeth a sztár, csak ő a téma jó sok éve már. De azt, hogy ő ki volt, nem árulhatja el se film, se könyv, se jó tanár. Mi tiszteletre méltó, mi fényes ittekét, mi más maradt a múltból, csak olzsi hulladék. Gics! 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 Csak annyi még a lényeg, a sziszikétek, olcsda érdekember szegény. Mi népszerűen ő, bár az ő bankja hízva a bécsi néptején. Bár önmagának élt, és gyermekét Szofival azban állt. És küzdött értek csak azért, hogy pár év múlva eltaszítsa drága kisfiát. Nem érti sára számít, a semmi haszna nincs. Az álmok és a tények, a szarva és a kincs, csak gics! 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 Vége a misének! Mindjárt itt leszek! Ki hitte volna? Magyarország kiváltságokat kapott a monarchián belül. Saját nemzetgyűlés, saját minisztérium. És mindez barrikádok és vérontás nélkül. Ezt egyedül Erzsébetnek köszönhetjük. És az anyósa iránt érzett gyűlöletének. Az anyacsászárnő megparancsolta Ferenc Józsefnek, hogy kemény maradjon. Hatalmi harc volt, de Erzsébet győzött. Ezért vagyunk mi most szabadok. Ezt nevezitek ti szabadságnak? Csak egy kicsit hosszabbra eresztették a láncot. Magyarország csak akkor lesz szabad, ha maga kormányozhat. A politikában nem lehet egyszerre akarni mindent, Battyányi. Türelmesnek kell lenni. Magyarország már eddig is túl türelmes volt. Meddig várjunk még? Nyílik a templomkapu! Gyere! Népünk végre újra élet, éljen, éljen Erzsébet. Hadd köszöntsünk vérte téged, éljen, éljen Erzsébet. Szép lesz lennünk már magyarnak, éljen, éljen Erzsébet. Nem leszünk mi többé gyarmat, éljen, éljen Erzsébet. Erzsébet! Erzsébet, jó tökélet, ó magyar, a szabadság közel, és a terszű zavar, a nemzeti eszme, az új divat ma már, csak pár év
és összedől, a Habsburg kártya vár. Jön a káosz, az anarchia, véget érhet már, nem élhet a régi világ. Elizabeth, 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 Mama! Mama! Mama, mondd, hol vagy? Miért nem vagy nálam? Merre lehet? Hol az ölelés? Azt mondják, hogy túl sok a dolgod. Miért nem vagy itt? Miért nem mesélsz? Mama, ha nem jössz, nem jön az álom. Árnyakat látok a falakon. Sírok, s nincsen, aki most ide ül. Mama, miért hagysz egyedül? Hisz úgysem hall, kár hívnod őt, Ki vagy te? egy jó barát. Ha kellek, majd visszajövök, Maradj! csak bátran Én sose félek, hős tudok lenni. Összeszedem magam, hogyha kell. És egy macskát már ki is nyírtam. Ez durva világ, gyilkos egy hely. Jaj, mamácska, oly jó, ott lennem nálad. Bárhova mész, sose viszel el. A sok rossz árnyék mind ide gyűlt. Mama, miért hagysz egyedül? Che bambino stupido! Egy császárra és nem illik, hogy gyerekekkel bíbelődjön. Neki kötelességei vannak. A szegényekhez és a betegekhez kell mennie. De legszívesebben a szegény betegekhez megy, a bolondok házába! Felség, micsoda megtiszteltetés. Az ápoltakat szeretném látni. Parancsoljon. Nézzék, ez a nő bolond vagy szörnyen szemtelen. Nem lehet ő Elizabeth. Hisz a császárné én vagyok, bolond szegény. Úgy öltözik, mint én. Engedjék el, beszélnem kell vele.
csak tényleg én lennék, kényszer szubbonyban fűzöm helyett, az megköti a testedet, ez megköti a lelkem. Úgy küzdöttem én sok apró kis célért, és mondd, mit értem el? Semmit, semmit. Őrült világra, őrült válasz, téboly. Talán egy ugrás törvény színén állsz. Szólnom kéne, hát miért van, hogy borzongok előttem én. Mert átkonasz, hogy én már Elizabeth legyek, lehetnék tán Titánia, s a gúnyos szavak éle mit se bántana. Fönt remegek én, mint kikötően jár, a mélybe, ha nézek, nincs ott semmi, semmi. Kín minden lépés, mégis megyek tovább, bár rémisztőn hív már lent a semmi, semmi. Biztos, szabad és boldog, aki őrült, ahhoz viszont bátorság kell. Én játszom a bátran, és teszem, mit kell, bár nem más az élet, csak rút árvány, undok, csalás, mert e földön nincs más, nincs Amúgy nem volna baj, hisz becsüli a férje őt. A véleménye szent, a szava parancs már. De nem tűri el Sophie, hogy fenyegesse itt a csőd. És együttbe gyűjti mind, ki még mellette áll. Ez már a csőd, monarchiánk összetört, hisz nem hallgat rám senki sem. Elizabeth csak nevet ezen. Nos, ki az erős? Ő vagy mi? E bonyodalom nem semmi. Itt dönteni kell, nincs idő. Fejünkre lőhet könnyen már elő. Az egyházat gúnyolja, nem szorult beléje hit, de bölcs uralkodónk, most ő feléje húz kicsit. Meg azt mondta még, gyanús az új kiegyezés. A vesztünkre törhet, s az ügy veszélye nem kevés. Nagy most a tét! Jól döntsünk át. Veszélyben a császárság, a haza a tét! Mit tegyünk? S a jó uralkodó is ellenünk. Ez kétségbe ejtő kiások jött meg magyarért, egy volt felkelőt, a bársony székig földisért. Sok liberális eszmét betiltott verset megtanult. Oly erkölcstelen lesz az udvar, mint e bombadúr. Vagy az e bonyodalom nem semmi, itt dönteni kell, Nincs
az uralkodó. Na és? Szép. A nő. Szép. Annál is több álom szép. Más nők is szépek. Értem már. Micsoda terv. Remek ötlet. Zsebünkre így kerülhet csak gyógyír. Jöhet egy nő. Egy másik nő. A jó uralkodót ez menti meg csupán. Ha rájönne arra, hogy nála is csak van különb. Hogy mint volt idő, mit ő előlébe tör. Én azt gondolom, ha volna tán egy alkalom, Ha rám bízza őt, gyorsan nyílbe ütni, én tudom. gratulálunk, Henry. Uraim, uraim, Morális szempontból nézve a leghatározottabban vagyok kénytelen ellenezni. Ám politikailag kiválónak tartom. nagy most a tét. Mentsünk hát, eszében a császárság. Csak ez a kiút. Minden nemes férfi szereti mi szép, és keresi a kultúrát. Mert finomak és szépek a műintézetek, mint mit az ember Bécsben lát. És színházból csak Bécsben is több tucatnyi áll, s már évszezonja nincsen még. S a terhére van már a sok kis balettpatkány, hát keresett egy jobb bordét. Csak semmi pánik, megkapsz itt bármit, hiszen ez egy prima ház. Szülnővért kell elő a pénzzel, viheted is, amit látsz. Elpirulni jó, itt az nem való, ha a vágyat nagyon áll, de van fáj. Sok kis tiszta lányka, eltiszta rendes házba. Valóra válhat itt az álma mind. Tatyának bújja Dundi Maris, butus de Tudi Helen, kisongat, hogyha ágyba megy. Jut minden itt egy úrnak, egyszer csak mindent tudnak, mit már lenyújt, az tényleg ritka kegy. Izgalmasabb csak attól még, hogy megfertőzték a kicsikét. Semmi bármit, megkapsz itt bármit, hiszen ez egy prima ház. Szólni még kell elő a pénzzel, hogy is azt látsz. Elpirulni jó, itt az sem való, ha a vágyat nagyon áll, de van fáj. Van, aki nem jön persze, csak küldöncön helyette, ki megszemléli, mint a lányokat. Ám hozzájuk sem érhet, hisz mások szól a bérlet, csak kézbe sítik itt kiválogat. Ez fentről jött egészen, a választása készen, egy kis tüzes leányt vesz át. Csak közben azt nem sejti meg, enő ott bent mitől beteg. Csak semmi bármit, megkapsz bármit, hiszen ez egy prima ház. Viszalol, elő a pénzzel, izgulni mégsem, jöheted is, amit látsz. Elpirulni jó,
lesz egy kis mellékhatás. Nagy kár! Felség, a koplalás megállt. Nem bírja már a diétát. Itt egy kis halkis húsleves. 6 hatós kóra, ez egyen kérem. Már épp Feleséget egyen végre hát. éhezni folyton már a diétát. Felség, a torna mindenös valami kóstja be. Miért is hagyja így önmagát? Rosszul lett a császárné. Maga hívja dr. Zéburgert, a főhercegnőnél van. Gyorsan. Mi történt? Hála Istennek, magához tért. Fájdalmai vannak, fenség? Köszönöm. Már jobban vagyok. Itt jön az orvos. Mi történt? Itt feküdt ájultan a gyűrű alatt. Nyilván leszédült. Nem is csoda, hiszen alig eszik. Meg ezek a tornák is. A főhercegnő mindig is ellenezte. Én úgy szintén, de a császárné nem hallgatott. Hagyjanak magunkra! A szív Már jobban lettem, és szinte ég, nincs semmi baj. a szemhéj túl fehér. Ha a szemem nem csal, és ez az egy kizárt, bekapott egy ismert nyavaját. Egy fertőzés fenség, nem életveszélyes, de roppant kellemetlen. Ez az, amit úgy emlegetnek, hogy francia betegség. Még mit te mond, ez felségsértés, micsoda gyalázat, mégis abszurd. Miért lenne az, a császár is beteg? Hiszül hozzám, Ön téved ebben! Istenem, jaj, ha így van ez, mocsokba rántott engem. Mindez már tény! Gyűlölöm érte, legjobb lesz elhagynom, vagy tán az még jobb, ha meghalok én. Tedd azt, Elizabeth! Én örülni fogok neki! Most ez mostán a végső sansz, ha vágyat hozzám hív. Mely kell egy tánc, a végső tánc, hogy mindent jobb lesz így. Még nem megyek, hisz valójában féljem, nekem csak javamra tett. E mocsok csupán csak feloldoz, ezet szabaddá tett. A családsága erőt át, és tudom, hogy mit kell majd tennem. Bosszút állnom jogos lesz, s a bűne old föl engem. Menj! május. A Burg Teáterben tett látogatása után Sofia Bellaria erkélyén élvezi a friss, éjszakai levegőt. Elszunnyad a könyv felett, amit olvas. És? Mama, miért nem érti meg, hogy ezzel ön csak árt? Minek űzi ellenem rémes praktikát? Mit se bánja házasságom, menjen csődbe csak! Hagyja abba intrikáit! Fiam! Mondd így nagyot, hogy tévedhetsz? Nem én vagyok, ki tönkretesz?
orrodnál fogva ő vezet, rajtam így bosszút áll, milyen szégyen. Üres vád! Harcomban véles kérded miért? S vélem! Mert itt a császárságot ép. Nem hiszem! E nőnek birka vagy csupán? Voltam én mással, higgye el, nincs különb. Ám egy császárnénak bántana, fényes példát ad, és örvend, ha árt, önfeláldozó de többé élni köztünk nem szít viszályt. Viszályt? Ó, Istenem, sokkal többről van szó. Én megszoktam, hogy önszolgálom, de többet ér a boldogságom. Ön bármit tesz, én hozzátartozom. Ezt érdemlem, mondd, hálád ennyi volt, tőlem kaptál mindent, életed s a trónt. Nem volt könnyű jár, nem sok haszna lett, jégnek lennem s kőnek, érted s ellened. Mindent elhagytál, látsz majd szörnyű bajt, és ha késő lesz már, akkor értesz majd, értesz majd. Szegény, kicsi Elizabeth. Ő meg csak küzd a betegséggel. De mit is tehetnének érette? Hogyan gyógyul most meg kell? Utazere, segíthet? Madeira, jó lenne. Császárom szerint olyan messze ne. Jobb lenne gácsba menni. Válaszolj inkább Madeira. Én édes angyalom, remélem nem szenvedsz nagyon. Szép nap lesz, hogyha arcot újra láthatom. Nincs sehol se nyugta, hajszol egyre csak, lesetetted még magad, és újra csak pakolhatsz. Hol ered ösvény, hol meg a tenger vár, ő meg egyre lohol, mikor senki se bírja már. Most hol van ő, most mi a te, most merre tarthat én? És hol van hát, és kiket lát, és mikor jönnék én? Tükröm, tükröm, te mondd meg, látszik-e vajon, hogy öreg lett? Ez jogos kérdés, elmúlt 10 év, ugye fiatal még, vagy nem? Combinando egy ősz hajszál. Oh, scacciatura! Most, hogy a mama is meghalt, te úgy hiányzol már. Rudolf is elmúlt 25, kényes úton jár. Most hol van ő, most mi a te, most merre tarthat én? És hol van hát, és kiket lát, és mikor jönnék én? Tükröm, tükröm, te mondd meg, félnie kell, hogy öreg lett, hisz úton telt el 18 év. Ugye fiatal még, vagy nem?
mimózá, de úgy lovagol, mint egy ördög, lovas túrákon vesz szét szerte Európában. Ahogy jönnek, mint csörtet, a bokron, az árkon, a réten meg a gázlón át. A sokság csak fröcsköl, az orruk megőzöl, a lovaikat meghagyják. És ott jön ez Sissi, a falka nyomában, nem tartja vissza semmi őt. Már nem kell az abla, rámegyre, csak hajtja, ő mindig csak az élet tör. Ott jönnek már újra a hadnagy, az első, de ő után a Sissi ő. Nem tartja vissza semmi őt, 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 a császár minden látogatás, sorban hozni kezdi, hogy nem tartja a falmat, és hogy nevet, ó Istenem! És sikerült neki! Győzött! Mint mindig, mindenki felett. Szólhatunk, lásd jó, hogy újból látjuk egymást, hisz ismersz. Ugye ismersz? Emlékezz, mint apró gyermek, arra kértél, ígérjem meg, hogy többé el se hagylak. Nem feledtem én a képet, féltem én, s te mindig mondtad, eljössz, mikor hívlak téged. Ma lásd, segítek én, a nagyod nőtt az árnyék, de az őrült világ nem lát már. A patkányfogó jár még, megy a tánc az aranyborjúnál. A nagyod nőtt az árnyék, ez a vége már, az éjfél közel jár. Hogy kezem meg van kötve, látom én, hogy mint megy tönkre, mint zuhan a pusztulásba az élet. Fáj és félek. Nincs is ennél néked rosszabb, hiszen tétlen kell most nézned azt, hogy földed elkárhozhat. Ez nekem nagyon fáj, ma nagyon nőtt az árnyék, jön egy újabb kemény költemény. Az ördög csapban jár még, de az ember vak, így nincs remény, hisz fölé nő az árnyék, közel vár a fény. Hát miért nem kiáltsz még? Mi fog vissza? Hatalom kell neked. Ragad meg hát, tedd önvédelembe! Ma nagyon nőtt az árnyék, jogos önvédelem, már csak lásd, hisz tudjuk, kész a játék, e népség ebből mit sem lát, hisz felé nő
te nép, küzd az ki magyar, de ő mi végre jött. Mert ha ez csak trükk, végleg elvesztünk, elbukunk véresen. Ám ha ő vélünk, nincs miért féljünk, új magyar hol leszen? Kedves magyar összeesküvő urai! Rudolf, Ausztria trónörököse. Nos, eljöttem én, s fejemre ez komoly veszély. Ez a dolog, remélem köztünk marad, különben az életem mármit sem ér. Mert ha ez csak trükk, félek a császár átbesújtam, rájön, hogy éppen én a sárja. Habsburg bőherceg, így gyámolítom, egy pár magyar szélátör. Nincs egy időzített bomba már, tudom, felrobban összedől a kártyavár. Nos hát, aki most tétova, az háborús. Bűnös! Bűnös! Most már nem jár, lesz ránk törvány, a gyilkos háború. A császár halál, csak bámulni, elveszíti trónját. Nagy viharban vén kapitány, megoldás nem tud. A vitorlák megtörve tépve, tovább nincs már út. Éhség és könnyek, lökvész és szörnyek, sújtják földünket már. Tennünk kell rögtön, mert ha egy hős nem jön, ránk is végóra vár. Feláll! Amit kívánnak az árulás? Nem, nem! Éppen, hogy hőstekért is volna más! Ó, nem! Aki most tétova, az háború! Bűnös! Bűnös! Jó. Ha kell, hát legyen. Példátlan ez, értünk tesz, hitünkre áll. S csoda ez itt, elhagyva rokonait, a herceg nekünk segít, magyar barát. Üljön csak trónra, egy-két év múlva, úgyis elhajtjuk majd. Ám ha most bukna, lépjünk túl rajta, ránk ő nem hozhat baj. Saját fiam árul el. Én sem menekülhetek. Szörnyű hír, hogy ön a herceg így tett, önből áruló lett, ám de senki nem tudhatja meg. Vélem, itt van, érzem, jöjj hát. A sors, de kóbor szellem hozzám hajt. Igen, az vagy, Heinrich Heine, aki nyugtot rég nem lát. Jöjj, súgj meg nékem, csak még egy dalt. Tudod, most is vár a tols, a tinta, csak mi ránk. Így nincs több dal. Apa, te vagy a sejtemény már. Versek közt az élet szebb volt, lázas vágta száguldás. Én is csak
Cici, nem tudom, hogy miért a boldog nem ismerek erre senkit, aki éli. Ez a rossz cinizmus elzár mindentől. Nos, ez teszi a sok idomítás. Sem gondolod, hogy ettől most majd rád szabadság vár. De minden undorít. Nem vágysz arra, hogy boldog legyél. Minek az öncsalás mond. Mindig éltél bátran, meg nem az emberek arca egyre csak ijesztő. De te életedben nem fogadtál szót. Így a jó élnék, mint szabad cigányok, ahogy egy vidám zenész. De már túl késő, a szívem, mint kő. Nem lettem, lásd, hozzád illő. Mi történt? Mit csinálnak itt ezek az emberek? Tüntetnek, signore. Nacionalisták, antiszemiták, Schönerer báró hívei. Non c'è niente di fare. Végezzünk lényegre, pusztuljon sok idegen, mindaz ki más. A szocialisták, a pacifisták nem élnek itt meg már. Zsidó az író, zsidó a bíró, nekünk ez nem használ. Kész! A Führertők leültették! Fúj! Zsidó a bíró, nincs kétség! Mészé! E fajtát fentről pártolják! Ki? A Rudolf! Fúj! Ez felháborító! Mi folyik itt? A haladás, Cazzone. Félreismerhetetlenül a 20. század. Közeleg! Végezzünk mindenkivel, pusztuljon sok idegen, mindaz ki más. Miért karolnak? A császár német gyalázza a német szellemet! Le a magyarokkal! Vilmos a jó császár! Tudjátok, mit tesz Sisi manapság? Mit? Magához ver most minden garaskát. De miért? Szerinte itt kell Heinrich Heinének. Mi? Egy emlékmű. Vivasz! A tiszta éjjel! Csak is keresztény mag! Vonzódik az elmevajosokhoz. Halál a pápnak! Halál a városnak! Biztos, hogy a császárné nem egészséges. Felsőbbrendű embernek nincsen szüksége urakra! Nem! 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 Zsidó Bérenc, Magyar barát. szemét liberális, Rohadt köztársaságpárti. Házasságtörő. Anyám, úgy bíztam, hogy táncolsz hozzám. Vártam csak én, hívó szó jön a csend után. Mondd, miért féltél, mert egyformán elvágyunk, lásd. Túl terhes nékünk, csúf ellenségünk, romlott szédült világ. Kérlek, hogy nézd le rám, láthatnád bennem önmagad, akkor tán értenéd, szavak mit el nem mondanak. Ellöktél durván,
hozzád el nem ér. Nézek csak rád, bálványt látok egy kősziklát. Már meg sem látsz, azt hittem a látszat csal. 100 jelzést adtam, hogy értsd meg, baj van, de köztünk már szilárd a fal. Kérlek, hogy nézd le rám, 2 másod miért nem látod már? Akkor tán mondanám, akkor tán éreznéd, hogy fáj. Mit kívánsz tőlem? Mi bánt? Miért jöttél el? Anyám, hogy óvjál. Úgy érzem, itt a vég. El kell, hogy váljak, nincs mentség. Jó hírem tönkrement. Botrány lesz most már mindenképp. A pápát kértem, de a válást ellenzi apám. Te segíthetsz még talán, feleségem nyűg csak vállamon, az udvar átok rám, ez a véghác légy, te oltalom. Ó, könyörgöm én, jár közben kérlek, atyám is hallgat rád. A császárt én már rég elküldtem, nem kérnék tőle semmi ügyben, nem kérném őt, nem kérném érted sem. Így hát, cserben hagysz.
fiam, nekem. Az én bűnöm, az én nagy hibám. Úgy ölelnélek még egyszer téged, ne bánthasson minket a világ. Később nem engedi már a halál. Itt ennél több már úgy se veszhet, szép jövőnkből semmi sincs már. Rudolf szívét összetörted, miért is voltál túl jó, túl lágy? Hát, halál, ne hadd, hogy várjak, elég volt a szenvedés, jöjj, válts meg hát, te jó halál, te átkozott, jöjj, ments meg már! Késő, nem kell lesz így, nem kell lesz, menj, menj! Az új kollekcióm a réginél is népszerűbb, hisz prima áron mind. De főleg itt a képek a gyászoló anyával, ki sűrű könnyed hint. A szívre úgy hat ez, a bánat és egy gyászos érzemény, hogy kezdett hinni már, az ki nagy hatalmat bír, a mélybe könnyen hull szegény. Ha máshogy, mint az átlag, az élet fájni fog, ám ez ócska bölcselet csak, sőt úgy is évadod. Nincs! Nincs! Szép Elizabeth, amint csak módja nyílik, rögtön útra kell. A férj nyomában jár, de mint hiába űzi Sziszit, úgy sem éri el. A császár attól félt, hogy végleges a büntetés talán. De engedd lám a nő, s csak összejönnek ők egy holdas éjszakán. Tudod, miért jöttem? Nem. Bár sejtem. Gyere haza, Sissi. Mi ketten összetartozunk. Én még mindig így gondolom. Szeretlek. És azt beszélik, hogy a szerelem minden sebet begyógyít. Szívünkben érzés, meg erő, de van mit meg nem old. Erős a hit, de látod, minket fel nem old. Vártunk tán csodát,
nincs miért. Közös út, ha volt és egykor véget ért, fáradt gályák ének tengerén. De a célunk már más, arra mésztek, s erre én. Épp csak összesodort az ár, de a sors az elválaszt már. És nincs kiút, és nincs már több Ha mindig túl nagyra törsz, úgy az keveset se ér. Te vagy kis hitű, Egymásra jól vigyáznunk, csak az legyen a cél. milyen roppant egyszerű. Próbáld meg egyszer, és az én szememmel láss. Akkor tán érthetnénk mégis majd egymást. Fáradt gályák ének tengerén, de a célunk már más, arra mésztek, s erre én. Kicsit összesodort az ár, de a sors az elválaszt már. Mondd, miért csápott így el bennünk a fény. Ne bánts hát, ne hagyj el, ne dobj el, és szeretnél. Ne bánts hát, ne hagyj el, ne dobj el, a magány nem segít. Kicsit összesodort az ár, de a sors az elválaszt már. Mondd, miért sápadt így el bennünk a fény. Ne dobj el! Na hidd el, ami elmúlt, nincsen Maximilien, Ferenc József öccse, Mexikó császára. 1, 2, 10! Mária, nápolyi hercegnő, Elizabeth húga, kényszer zubbonyt rá. Második Lajos, bajor király, Elizabeth unokabátyja, vízbe vele! Alonso hercegnője, Elizabeth húga, vízbe vele! Ferenc József, Ausztria császára! Mit hely, tébolydatár? Egy ócska hajó! Mit keresek? Honnan is tudnám, ez csak az ön rémálma! Miért süllyedünk? Hol van a császár légy? Elizabeth, enyém Elizabeth! Szisztik, csak az enyém! Csak nekem jár! Pillanat, csaló! Engem szeret! Tébolyunk, legyen már vége! Ez az ön álma csak! Én
mindent neki adtam. Az nem igen izgít. Gazdas támasztottam én. Szabaddá tettem. Tradíció! És érte én vagyok. És széttől maradsz. Megmentem őt. Majd én magam így inkább. Mi készül? Hé, Lucchini! Te jössz, fiam! Dobjál nyomban, ez parancs! Nem! Mit keresed Genfben, Lucchini? Meg akartam ölni az orleáni herceget. Te nem jött oda! Akkor miért éppen Elizabeth császárnét? Il giornale. Olvastam az újságban, hogy a városban van. Ez mikor volt? 1898. Szeptember 10-én. Egy gyönyörű, verőfényes napon. Segítség! Istenem! Orvost! Orvost! Segítség! Fátyol ím lehullik végül, úgy vágytam rád, most indulunk, ne hagyd, hogy várjak. Adj te nékem otthont, szabadíts meg a földi gondtól, töröd ki létem sok nyomát, világítsd át az éjszakát. Gyere, hagyd a létet, veled a semmi létben lépek, színtiszta tűz leszünk mi már, örökös égi békénk vár. Meg sok derű, a világ nem értett, mert magamhoz voltam hű. A bűn volt, a erény, a titok, az enyém.